Az október hónapja minden évben az emlővizsgálatokról is szól valahol. Praktikusan az emlőszűrővizsgálatokra nagyon nagy hangsúlyt érdemes fektetni, hiszen igaz az, hogy 2024-ben már valahol mindenkinek tudnia kell azt, hogy hogyan is működik ez az egész történet. Ma Magyarországon az a valóság, hogy a 45, illetve 65 év közti korcsoportba tartozó páciensek mindegyike kap egy beutalót, vagyis hát egy behívót 2 éves ritmusban emlőszűrővizsgálatra, amihez azonban pár szót érdemes hozzátenni. Az egyik az lenne, hogy a 65. életév után sem tanácsos abba hagyni ezt a jó szokást, ugyanúgy járni kell tovább. A másik dolog pedig, hogy ez az alsó korhatár, ez a 45. életév is egy kicsit lazábban kell, vagyis hát kezelendő. Ezt történetesen úgy kellene elképzelni, hogy valahol a 30. életév magasságában javasolt mindenkinek ellátogatni vagy egy emlőcentrumba, vagy egy olyan magánellátó helyre, ahol licenszvizsgával rendelkező radiológus végzi az emlővizsgálatot, és vele személyesen megbeszélni, hogy az ő esetében személyre szabottan ezt hogyan kell elképzelni. Valójában ezt azért emelem ki, mert már a 30. életév magasságában javasolt az első mammográfiát is elvégezni, és majd a szakorvos kollégával mindenki meg tudja beszélni, hogy hogyan épüljön fel az ő szűrési metodikája személyre szabva. Ez sok dologtól függ, gondolok itt akár az emlőnek a szerkezetére, vagy a családi előzményekre, illetve egyéb rizikótényezőkre. Tehát nagyon fontos kiemelni, hogy már ez a 30. életév egy ilyen határpont. Ehhez viszont azt is hozzátenném, hogy természetesen 30. életév alatt is létezik emlővizsgálat. Ez praktikusan ultrahangvizsgálat formájában szokott megvalósulni. Legtöbbször amiatt, mert valaki panasszal érkezik és tapint valamilyen csomót az emlőjében, és ezt szeretné megnézetni, és ez így teljesen rendben is van. Azonban ilyenkor általában elegendő egy ultrahangvizsgálat. Ezt szintén mindig személyre szabottan szoktuk megbeszélni. És még egy dolgot szeretnék kiemelni, mégpedig azt, hogy ez a 2 éves ritmus sem a legoptimálisabb. Történnek már olyan erőfeszítések, amelyek akár Magyarországon, akár Nyugat-Európában inkább azt szorgalmazzák, hogy évente egy alkalommal jelenjen meg mindenki egy ilyen szűrővizsgálaton. Lényegében valahogy így kell ezt az egész dolgot elképzelni. Minden esetben, amikor mi találunk valamilyen elváltozást, a szakmai protokolloknak megfelelően elvégezzük a kiegészítő vizsgálatokat, vagy akár a mintavételt, hogyha arra szükség van, és utána továbbadjuk kollégáink kezébe az egyes pácienseket. Illetve egy dolgot tennék még hozzá, csak így megjegyzésként, ugye az önvizsgálatot is kiemeltem, hiszen valaki lehet, hogy csomót tapint magánál. Nagyon fontos, hogy egyrészt igaz az, hogyha valaki rendszeresen, tehát praktikusan évente eljár egy ilyen emlővizsgálatra szűrés céljából, akkor mi általában hamarabb megtaláljuk az egyes elváltozásokat, mintsem, hogy azok tapinthatók lennének. Így módon úgy hiszem, az önvizsgálatnak sokkal inkább azon páciensek esetében van kiemelt szerepe, akik nem élnek annyira ezzel a lehetőséggel, és inkább csak ritkán, akár 2-3 évente, vagy annál is ritkábban jelennek meg ilyen vizsgálatokon, de ezt nem javasoljuk. Ha viszont valaki önvizsgálatban gondolkodik, akkor a helyes kivitelezés mellett nagyon fontos dolog, hogy havonta egy alkalomnál semmiképpen sem végezze gyakrabban, hiszen van olyan páciensem, aki megemlítette, hogy ő bizony minden egyes zuhanyzás alkalmával elvégzi ezt az önvizsgálatot. Ez viszont nem jó, hiszen bármilyen elváltozás is van kialakulóban, igazából hozzá fog szokni a keze azonnal, és nem fogja új tapintási élményként megélni, így esetlegesen pont, hogy csúszni fog a felismerés annak ellenére, hogy ő csak jót akart.